Akkor elmondom, hogy mi az, amit behozhatnál, kulcsot a szekrényedhez, hogy Szeretettel köszöntöm vendégeiket a B32 Galéria kiállítás megnyitóján, méghozzá egy rendhagyó kiállítás megnyitón, a Magyar Képzőművészeti Egyetem intermédia szakos hallgatóinak egy csoportjának kiállítását láthatják majd egy hónapon keresztül, itt a fenti helyiségben, illetve lent is, a Tresor Galériában. A megnyitó az úgy zajlik majd, hogy minden alkotó a csoportból, a 10 tagú csoportból beszél a munkájáról, kérdést is lehet föltenni, és most a projekt vezetőjének, Szegedi Maszár Zoltánnak át is adom a mikrofont. Köszönöm, hogy eljöttek, és köszönjük a kiállítást a művészetnek. Köszönjük szépen, én nem vagyok a projektvezető, szeretném megkérni a kollégákat, hogy fáradjanak ide a közelünkbe, hogy elkezdjük a megnyitót. És akkor átadom a szót Lilának. Kiállítás. Nem értettem. Bocsánat. Megnyitom. Pont, hogy fel kell tudni. Pont. Oké, akkor most rögtön el is kezdenénk egy ilyen vezetést, vagy beszélgetést, végigmennénk minden művön, és egy picit beszélgetnénk. Hát az alkotók is, hogyha megnyílnak, akkor megnyílnak, de néhány szót szólunk mindegyik munkáról. Ádám, ilyeddel kezdhetjük? Nem kezdhetjük? Akkor videóval kezdjük, akkor a Jól videójával kezdjük, mert azt látható most itt. Illetve a művével. Igen, ennek a harmonikának az a lényege, amit megcsináltam, hogy az volt a lényeg számomra, hogy csináljak egy olyan eszközt, ahol a szöveg vezeti a dallamot, és ezzel kódolni lehet szövegeket, amit maximum csak azok értenek, akik abszolút hallással rendelkeznek, meg nagyjából ki lehet következtetni, hogy hol lehet az a hang, de eléggé nehezen tanulható, tehát ez egy ilyen szempontból egy új nyelv. És a videó, amit hozzá készítettem, az lényegében pont erről szól, hogy vissza lehet kódolni, de igazából itt nagyon személyes titkokat osztok meg, amit hát most így megosztok, de igen, tehát hogy elsősorban nagyon gondolkodtam rajta, hogy egyáltalán feliratozzam-e, anélkül lehet, hogy egy kicsit unalmas lett volna. Hát egyáltalán volna érthető. Egyáltalán nem lett volna érthető, és igen, tehát mégiscsak ezek titkok.
Ennyi, és ott van az a kő, a fejetek felett itt középen. Igen, ennek az volt a lényege, ez a 2015-ös alkotó műhelyen készült, és igazából egy marék követ szedtem össze, és 15 percig ott kellett tartani minden követ, hogy egymáshoz ragadjanak, és közben gondolkodtam azon, hogy mi értelme annak, amit én csinálok. A többi munka meg ott van még a hátazok mögött. Igen, ezt kifejezetten arra van, hogy fogdossák az emberek. Nagyon érdekes érzés. Akkor folytassuk a következő. Vagy na, az én munkám itt látható a sarokban. Pár szóról, ugrátóval már nyomot legyek benne. Nagyon érdekelnek és legyőznek a régi letűnt korok, illetve a megalitikus építészet. És ez egy ilyen, egy ilyen saját feldolgozást készítettem erről. Egy saját mitológiát próbáltam ezzel megteremteni. És egy ilyen makettet, egy ilyen régi épületre, aminek nem tudjuk, nem lehet datálni, hogy mikor eredethető. Számunkra ezért nagyon érdekesek, és azért is legfőképp, mert nem tudjuk a funkcióit. Itt csak találgatásokra hagyatkoztatunk, hogy mégis miért keletkeztek, készítették ezeket a létesítményeket, illetve valójában mik voltak ezek. A montázsok, képek, amik fölötte láthatóak, szerves részét képezik a műnek, tehát ezek együttműködnek, nem különbözően alkotnak. Ez egy mű egész, ilyen végszín dolog. És asszociációkat és igen, szóval asszociációkat meg, illetve ezeket próbáltam így képileg leképezni. Illetve arról van szó, hogy ugye itt van egy cím, ez az ismeretlen történet, ami elég határozottan a kiállítás címéhez is kapcsolódik, és arról szól, hogy valamiféle történetet nyilván van ezeknek a létesítményeknek, akár nem ismerik. Folytassuk a Fannival? Folytassuk a Fannival. Hello! Sziasztok, én Péter Fanni vagyok, a munkámnak címe Doxon Acid, aki talán jártasabb a pszichedélikus világban, az tudhatja, hogy ugye az LSD-t azt általában hát a leggyakrabban ilyen izgosabira szokták rácsökkenteni, és ezen azt mondom, hogy itatós papíron különböző grafikák vannak, amik akár befolyásolhatják is a trippet. Én nagyon szeretem a kutyákat, örömmel tölt el, hogyha a közelemben vannak, és abszolút feltöltenek energiával. Hát aki ismer, azt tudja, hogy nagyon kutyamániás vagyok, és mindenképpen egy ilyen vidám kutyát szerettem volna valahogy ezzel a dologgal összehozni.
ilyen félcentis kis apró darabokra perforáltam, ahogy a standard LSD-nél is szokás. Hirtelen nem tudom, annyit mondhatni. Tessék? Igazából most nem tudok két állás mondani róla. És van még egy videómunkánk is. Igen. Igen? Most éppen nem megy, nem az megy. Nem megy, de majd megy. Akkor majd most beszéljük róla? Szerintem igen. És akkor... Jó, nagyjából 2 perces videóról van szó. Engem nagyon borzasztóan idegesít az ilyen napon a Budapest, és az is zavar, hogy napon, hát amikor bekapcsolom a tévét, akkor naponta többször egy ilyen félperces etapokkal így megzavarják így a nyugalmamat, és ezekben a félperces ilyen előzetesekben minden egyes alkalommal van a verekedés, az mindig van benne, valamilyen szerelmes jelenet, szex jelenet, veszekedés, valami dráma van benne, és ezeket a félperces videókat vágtam össze. Nyilván az orkesztróra meg a verekedésre kiegyezve, és ezt erősítvén ilyen állathangokat vágtam alá, ugye ezt az ösztönös, ilyen zsigeri dolgot így erősítve. Mellette az állathangok mellett Füranikó olvassa fel Kosztolányinak az Akarsz játszani című versét. Hát erre van vágva végül igen, is a dolog. Igen, erre van vágva. Amiket elmondtál, az... Igen. Nagyjából ennyi a videóról, és amit szerettem volna mondani. A makettja, menjünk a Tamara munkájához. Hát most van éppen zajlik. Na? Én a videómról nem szeretnék külön beszélni, mert nem véletlenül nincs semmi. Hát akkor nem ezt meg kell nézni, és ez elég egyértelmű. A makettről annyit mondanék, hogy biztos mindenki már elég sokat gondolkodik azon, én legalábbis elég sokat gondolkodom azon, hogy ilyen városban szeretnék élni, és különösen sokat gondolkodok például, hogy egy olyan városban vagyok, ahol olyan városépítészeti koncepciókat látok, amit nagyon-nagyon el tudnék képzelni itthonra is, és hogy mennyivel kellemesebbé tenni a mi környezetünket. És nagyon sokat gondoltam erre amit a 19. században készült terve, hogy a kőutat csatornává alakítani, illetve akkor még nem is volt a kőút, és hogy magát ezt az utat úgy kialakítani, hogy rögtön egy hajóhászító csatorna is legyen. Erre akkor gondoltam nagyon sokat, amikor Koppenhágában éltem, és egy csatornaparton laktam. És erről készítettem egy stop motion animációt, ami tulajdonképpen ezzel a modern technikával, mert azt gondoltam, hogy ez az a módja, hogy meg tudom valósítani ezeket az álomszerű elképzeléseket, illetve tulajdonképpen bármit, amit én akarok. Szerintem ez amúgy eléggé adja magát mostanában ez a téma. Esetleg azt megemlítetnék, hogy nehogy ez eredetileg csak egy munkaeszköz a videónak, az animáció elkészítéséhez, most mégis... Igen, tehát hogy a makett az amúgy most erre az alkalomra lett kiállítva, ez amúgy, tehát ez egy munkaeszköz, és egy kis plusz extrát készítettem itt a megnyitóra, egy ilyen légiparádé jelenetet lehet látni annak, aki bele a
az animációkészítő nézőpontja ennél a makettnál. És ugye ott látható, egy ilyen rövid történet is olvasható arról, hogy tulajdonképpen mi ez a háttér, amit tovább igazoltál. Ha esetleg van kérdés közben egyébként, vagy ilyen megjegyzés, akkor nyugodtan lehet revolver ezt alkotót. De ha nincs, akkor folytatjuk a új munkáival. Hello, hello! De király, valami. Sziasztok, Bece Dóri vagyok, és 3 munkám van kint. Egy videómunka, illetve 2 képsor. Ezek valamilyen szinten kommunikálnak egymással, de mégis különállóak. Közös velük, hogy mindegyik telefonnal készült. Ennek a videómunkának az alapja egy 15 éves Magnum kazetta hanganyaga, amin én olvasok föl kisiskolásként. Ez egy ilyen olvasási gyakorlat volt, van benne Janikovszkéva is, tehát nagyon vegyes részletek, és azokra vágtam a mindennapi telefonos gyűjtéseimet, tehát folyamatosan veszek föl dolgokat, és fotózom bele, mióta megvan. Igazából nem a legjobb minőségű, de úgy gondolom, hogy ez most nem a legfontosabb. Illetve a 2 képsor, ez egy narratívabb történet. Igazából hát azért Befúvás a címe, mert művészetpszichológia órán hallottam ezt a szót, és a befúvás a tanárom szerint az az ihlet és az inspiráció, de hogy ezt én még így nem hallottam, hogy befúvás. És végül is ez a lényege az egésznek, mert amiért fotózom, az ez, tehát egy teljesen egyszerű dologról van szó. A másik pedig egy kicsit személyesebb képsor. Ezek gyakorlatilag egy elmúlt kapcsolatnak a képei. Sokat kommunikáltunk egymással fotókban, és ez gyakorlatilag időrendben van feltéve a falra. Számomra ez egy margó, amihez viszonyíthatok, és igazából oda is van írva pár gondolat, ami szerintem lefedi ezt a történetet valamilyen szempontból elejétől a végéig. Ez egy ilyen kétoldalú dolog, mert ugye egyrészt ez a képsorozat, ez tulajdonképpen egy ilyen folyamatos gyűjtés, utcán talált képeknek, az utcán talált felfedezéseknek a darabjaiból jön létre, tulajdonképpen később válnak jelentéstelivé, ahogy egymás mellé kerülnek ezek a dolgok. Egy olyan narrativitás jön létre, ami később az alkotó által van létrehozva. Ez a képsorozat, ez viszont kifejezetten arról szól, amikor képekkel kommunikál. Igen, tehát az nagy különbség, hogy ezek nem magamnak készült képek. Igen, valakinek, de valaki más. Ez egy tulajdonképpen ilyen levelek, üzenetek mindenféleképpen. Igen. Szerintem nagyon érdekes egyébként, hogyha végignézik ezt a 2 képsorozatot, hogy ennek a 2 fajta szervezőerőnek, vagy 2 fajta szándéknak, hát még a különbségei is, még a hasonlóságok. Egy pillanatra még térjünk vissza a Éla műveihez, mert ott átsikoltuk ott a Éla. Bocsánat, kicsit rövidre zártam, de... Pohár vízzel is vagy? Igen, itt úgy gondoltam, összekötöm ezt a művet azzal a művemmel időközben itt. Na mindegy, ez a 4 fotó, ez arról szól, hogy egy kis korom óta azt a vizet, amit este az ágyam mellé készítek, azt egyszerűen esti víznek ez a neve. És tehát, hogy ugyanazt a dolgot, ugye, hogy másképpen nevezzük, attól függően, hogy milyen napszak van. Vagy hát nem nevezzük, hanem én nevezem, és ez erről szól. Meg az is hozzájárult
a nyelv nem megbízható eszköz témájához, hogy ez itt 4 kép és 2 címe van, tehát igen. Szintén, ez egy ilyen szintén gyerekkori dolog, nem az acskó, hanem ez. A muszáj, tehát hogy amikor muszáj volt ilyen köptetőt, vagy nem tudom, milyen szirupokat inni, hogy nem tudom, ne kapjak tüdőgyulladást, akkor anyukám mindig mondta, hogy muszáj, mert utáltam az ízét, és én azért azt gondoltam, hogy ennek ez a neve. És ezért mindig mondtam, hogy nem kérek muszájt, meg ilyenek, és ez így jött ez a dolog. Ennyi. Azt hiszem, most akkor már minden megvan. Hát még az, hogy közben itt a posztolásra került a harmonika, ami egy ilyen kódfejtési segéd lehet a videóhoz. Tehát megfelelő hallás és ennek a segédletnek a birtokában megfejtetők azok a személyes üzenetek. A Dáviddal kellene folytassuk, akit viszont nem láttunk. Mit mondjunk? Mutassuk rá. Ott látható, itt posztolásán. Hogy is van ez, hogy ugye, ezek ugye dohányosok és nem dohányosok egyaránt gyakran gyakorolják azt a sportot, hogy ellopják a szabadon maradt öngyújtókat, amiket valaki ott felejt egy asztalon, és egy óvatlan pillanatban ezek elcsorhatók. És a Dávid ilyen öngyújtókat gyűjtött össze, és ezekből hozta létre ezt az objektet. Az öngyújtók valamelyest még működnek szerintem, tehát itt nem lehet rágyújtani, de van egy ilyen fényorgona asszociáció, és valóban ilyen orgona sípszerű történet. Hát ezek bele vannak öntve, tehát ezt már nem lehet elcsúrni. Ez a lényeg, hogy bele van öntve. Igen. Úgy tudom, ezek be van hangulva is. Igen? Igen, ez 12 hang. Hát egyszer látom kiállítva az iskolában, és akkor kipróbáltunk. Most lehet, hogy már nem működnek, de... Elhangolódott? Hát úgy választotta őket, hogy 12 hangban van, hát egy egész skálában van. Hallatszik? Nem, valami van egyébként, szóval... Itt az én munkámmal folytatódik. Ez egy régi mű, ami a kiállítás címével azonos című. Ez egy interaktív, tulajdonképpen egyébként ilyen zenei eszköz. Hogy az ember leül ehhez a monitorhoz, és ezeket a kártyákat mutogatja a számítógépnek. Akkor le van itt van? He knows that there are in Seoul. Tehát ezeken ez egy ilyen kevert valóság, augmented reality applikáció. Javaslom, hogy próbálják ki. Ugye ezeknek a lapocskáknak a helyén, a számítógép monitorján megjelennek ilyen háromdimenziós tárgyak, 19. századi sztereóképek is, és tulajdonképpen úgy működnek, mint ilyen hangszórók. Szólnak belőlük, mindegyik kártyából szól egy-egy mondat, ezek Gilbert Keith Chesterton egy szövegéből vett 6 mondat magyarul és angolul, és hát tulajdonképpen ez felfogható, mint egy ilyen furcsa hangszer. Ugye a szövegnek az utolsó mondata az a Chesterton szövegnek, hogy a nyelv nem olyan megbízható eszköz, mint egy teodolit vagy egy kamera. Itt megtapasztalható az is, hogy egy kamera is mennyire rosszalkodós eszköz tud lenni.
Én javaslom, hogy akkor menjünk le a pincébe. Igen, galéria az? Igen, az a pincébe. Igen, Redor galériába. És akkor folytassuk a bevezetést. Van még lenni. A videónak a hangját vissza tudod közvetlenül? Igen, vissza. Ez egy ilyen installációs sorozat része, ami úgy kezdődött az egész, hogy volt egy ilyen geometrikus sorozat, amivel kerestem így a pontot, mint ilyen kiindulási formát, de hogy nyilván ez egy ilyen matematikai dolog, amit így nem lehet megtalálni. És utána a következő sorozatban egy természetes formával, a farönkkel próbálkoztam, és ott próbáltam megtalálni a kiinduló pontot, mint a fagerszt, ahonnan indulnak így az ilyen gyűrűk, és ott így rá belevágtam egy ilyen geometrikus formát, egy húlát, ami teremtett egy ilyen feszültséget. És ennél a munkánál így próbáltam ugyanezt a geometrikus formát, és próbáltam ezt az egy pontból kiinduló dolgot, de teljesen másfelé vitte az egészet. De igazából szóval a Zsolt minden munkájában ezek az organikus és nem ideális struktúrák, és az ilyen nagyon steril szinten ilyen platoni testszerű dolgok vannak jelen. Ahogy itt is tulajdonképpen, hogy a ponton most ez a nem egészen pontszerű fényforrás jelenti, illetve ez a nagyon-nagyon egyszerű struktúra, plexív struktúra, ami ugye létrehoz egy ilyen optikai jelenséget, ami
ami hát egy erős feszültségben van azzal a tintával, aminek most megállt a csöpögése éppen, és a vízzel, amik hát egy teljesen kiszámíthatatlan és tulajdonképpen organikus struktúrát hoznak létre. Ez a feszültség, mivel azért ezeket a munkákat nem. Nyitsz rá még egy kicsit? Vissza a létrával, tök jól nézett. Amúgy is. Az organikus dolgokkal mindig baj van. Vízmegyek, sok lesz. Ez az a mű, aminek ugye ideje van, tehát ezt majd valószínűleg napok múlva lesz érdekes újra megnézni. Ugye elvileg ez a tinta csöpp, ez ezen a lukon keresztül leesik a földre, de ez sohasem biztos, hogy így történik. Ugye ilyen pici szél vagy légáramlás is ezt meg tudja változtatni. És hát vélhetőleg egy elég érdekes dolgot fog itt létrehozni, ahogy mellé megy, és itt a legszín keveredik majd valamilyen módon a vízzel. De ezt senki sem tudja előre, hogy ez hogy fog kinézni, ezért érdemes ilyen műveket csinálni. Megtudjuk, hogy mi lesz belőle. De azért még a... Jó, hát akkor még hosszabb ideje lesz ennek a műnek, mert Zsoltnak meg kell javítani egy kicsit a csöpögést. Azt mondja, hogy sűrűbb itt a tinta, és így elég ki. Jó, ezt majd megoldod, érdemes visszatérni a kiállításra. De Tamás. Az én munkám a videóanimáció, ami egy orosz avantgárd művész Gustav Klucisnak az egyik propaganda eszközének a tervét használja. Klucis elsősorban arról ismert, hogy különféle olyan propaganda eszközöket tervezett, amiken egyszerre voltak vetítések, szövegek, néha hangtöltséreket szerelt rá, és így tovább. Ez az egyik terv, ami nem tudom, hogy valaha megvalósult-e egyáltalán, valószínűleg nem. Az eredeti terven reklám és agitációs szövegek voltak, ezeket én kicseréltem tulajdonképpen a reklámnak az inverzére, tehát egy olyan szövegre, ami egy olyan alkotói magatartásról szól, ahol a művész nem csinál semmit, vagy leginkább semmit csinál, és a reklámozó szövegek helyett ezek jelennek meg ezen a szerkezeten. Ez angolul és magyarul is lemegy egymás után, tehát érdemes megvárni, végigolvasni. Nagyjából ennyi, amit nem tudok. És a következő pedig ott a terem végében lesz a Daninak a munkája. Akkor kezdjük itt munkázó, az is az enyém. Széttépülhetetlenül a címe. Ez egy ilyen közérzeti mű, vagy nem is tudom, én így próbáltam ezt az érzést valahogy megragadni tárgyban, hogy ez az állandó döntéskényszer, meg ez az állandó szakadás a világban, ahogy elválik a jövőtől, a jó a rossztól, ami bennünk végül, és hogy szerintem ez nem egy, szerintem azt éreztem, hogy bennem akkor egy ilyen szakadás megvékor, vagy nem is tudom, valami ilyesmi lesz. Ez végül is egy hangszer, nem? Számomra, de hát igen, ez egy ilyen hangszer, lehet, hogy lesz még verziója. Nekem tetszik, ez egy ilyen kis kézi megoldás, vagy ilyen, lehet, hogy folytatom valószínűleg. És próbáltam azért, hogy hát nem tudom, nem ezzel voltas vagyok, hogy milyen zaj, de az is lehet, ilyen. Azért eltérő méretek azok a végtelen
megidézésére vannak. A színek ugye az pedig a fekete-fehér, ez a jó lesz kettősség. Igen. Alább látható a ready-made, ez az a műtermemnek egy ilyen hozadéka, ami valamiért így velünk maradt, vagy nem tudom. Szerettem benne ezt a feszültséget, amikor világított, vagy amikor világít, de meg hogy ilyen kihívó, de most nem lehet bedugni, mert az Európai Uniós előírások, vagy a magyarok nem teszik ezt lehetővé, sajnos további fejlesztéseket kéne végrehajtani, amit én úgy éreztem, hogy nem akarok meglépni. Úgyhogy ez egy ilyen. Egyébként van róla a videó, hogy széttörjük, most nem került ki. És akkor itt ez a hátsó, hát nem is tudom, nevezzük, egy kis installáció szerintem. Itt kicsit baj voltam, mert ugye ez a két dolog, ez meg volt korábban, és mindenképp szerettem valami újat is csinálni. És időközben dolgoztam ezzel a technikával, ez a mosóporos flakonok szétszedése és rekombinálása, és akkor ebből lett egy ilyen páncél. Kézenfekvő volt, hogy ezt fogom megveszíteni. Viszont még szerintem ez egy ilyen fázis ennek a dolognak, tehát ezt nem érzem teljesen kimunkált darabnak, minden esetre ad egyfajta érzet. Azért az a címe, hogy szöveg jön ide, mert azt tervezem, hogy a szöveg fog kerülni ott a hátsó falon, ahol mennek ezek a sávok. Oda ez, ami itt van, ez most egy generatív grafika joghiány, nem volt semmi olyan használható videóanyagom. Ez állandóan morfolódik, de abból a nézetből különösen, tehát szerintem, nem mozogna, akkor is adna. Ha az mozog már, akkor az ad neki egy ilyen bizonytalanságot, ez egyébként nagyon megfogott. És akkor igen, hát így építettem meg a vetítőállást. Nem is tudom, mit mondjak. Követtem az érzéseimet az ügyben. Ide is szeretnék még képet, de egyenlőre ezt is üresen hagytam, mert még az egész üres kicsit ilyen kalló érző. Egyébként én ezt nagyon szeretem, és valószínűleg még majd lesznek ilyen dolgok, amik inkább ilyen üres vázak, és arra várnak, hogy valami, vagy valaki, vagy valahogy betöltődjenek. Kicsit, mint az a forgó kerék is, hogyha szöveg nélkül képzeljük el, akkor ez is egy kicsit olyan. Hát ezért az, hogy ide szöveg jön, szóval a páncélon azért olvasható a mosópor. Igen, ez egy nagyon erős dolog, és még értelmezés alatt van. Több variáció volt, címvariáció, is benne volt, hogy értelmezés alatt, mert ezzel még nem vagyok tisztában, hogy ezt miért csinálom, de valószínűleg van egy ilyen DIY készítésem, hogy meg így a ruházkodással kapcsolatban egy ilyen kutakodásom, nem tudom. Igen, ez Tomi mosópor és bukettő sampon és valami erősebb tisztítószer. Az értelmezés alatt az szerintem azért is egy kicsit átértelmező történet, mert ugye ezért nagyon sok mindennel játszol. Tehát ugye a tér illúziója a mozgáson keresztül, vagy ezeknek ugye a tipikus animációknak a torzulásán és mozgásán keresztül létrejövő térillúzió, a valós tér, ez mégiscsak egy páncél, az, amire azt mondod, hogy ugye egy statikus és ilyen kedves understatement-tel azt mondod, hogy nem volt jó, ez a baromi lassan változó, ilyen egészen furcsán pszichedelikus háttérről, tehát itt nagyon sok minden van együtt, amik iszonyú, tehát tényleg ilyen nyelvi feszültségeket
implikálnak az emberben. Csak úgy zárójelben. Én szerintem erősen, vagy nem tudom, szeretem most így megjönben, nagyon jó volt csinálni. Készül hozzá egy szöveg, amiben... Olyan majd jön ide. Igen, arról írok benne, hogy Sugár János javasolja nekünk ezt a lobotómiás halmódszert, hogy néha így engedjük el az elvárásokat, hogy nem tudom, tehát néha így menjünk a magunk feje után, vagy kicsit viselkedjünk irracionálisan, és szerintem ez egy kicsit olyan. És akkor a másik, amiről eltűnöttem, ez a The Medium is the Message, ugye itt is ez egy ilyen meghatározható, vagy egy nagyon nehezen meghatározható hálózata ezeknek, tehát hogy többféle médium felvonul benne, vagy nem tudom, és ugye ez is szerintem egy izgalmas. Hát persze, meg az, hogy itt nincs kép, mert azt mondod, hogy majd jön ide kép, hát jó, de ez most így jelent valamit, az, hogy ez egy ilyen átvilágítás, ez egy nincs kép, és oda meg vetítve vannak ezek a dolgok, az egésznek van egy ilyen pulpitus dolga, szóval nagyon-nagyon sok jelentés generálódik, és ez egy ilyen valami termékeny, ha még szöveg is jön ide, akkor... Jó, hát köszönjük szépen, szerintem a továbbiakban egyénenként az alkotóktól egy kollát frissítő mellett lehet többet megtudni ezekről. Úgyhogy köszönjük a figyelmet!